Sziasztok! Ez a tűzvédelemmel foglalkozó videósorozat második része, ami a falakkal fog foglalkozni, vagy gyakorlatilag az egyéb teherhordó szerkezetekre is értelmezhető. Vágjunk is bele! A tűzvédelmi tervező fogja nekünk meghatározni ezt a pirossal jelölt kódsort, amit nekünk a tervünkbe kell implementálnunk valamiféle módon. Ugye ő a követelményt a jogszabályok alapján meghatározza, és nekünk vagy a falnak, a gyártójának a technikai dokumentációjából tudjuk kinézni, hogy az adott szerkezet milyen vastagságban, milyen tűzgátlást tud, vagy pedig, hogyha monolit szerkezetről van szó, például egy vasbetonfalnál, ott a statikus tudja ezt tűzvédelmileg méretezni, hogy bizonyos méretű vasbeton ilyen anyagminőséggel, ilyen vastagságban ezt a percértéket fogja tudni. Tehát ezt a két módszert tudjátok alkalmazni, hogy kiderítsétek, hogy milyen fal jó nektek. És ezt a tervre rá is kell vezetni, hogy ezt címkével általában beleírjuk az anyagba a jelölést, és címkével fogjuk ráírni. De mielőtt ezt megnéznénk, gyorsan nézzük is rá erre a kódsorra, hogy mit jelent. Két részből áll. Az első a tűzvédelmi osztályok, ez az elején van mindig, A1-től F-ig. Tűzvédelmi szempontból az A1 a legjobb, F a legrosszabb. Utána jön egy tulajdonságérték és egy perc, hogy ezt a tulajdonságot hány percig bírja a szerkezet. Ezt a lent látható 5 féleképpen jelölik, R, E, I, M, D. Az R az a teherhordó képességet jelöli, tehát önmagában meddig tudja a szerkezeti stabilitását fenntartani ez a szerkezet bizonyos tűzterhelés hatására. Az E az az integritás, tehát hogy az egyik oldalról a másikra ezt a szerkezet elválasztó két légteret, meddig a lángokat és a forrógázokat meddig tartja föl. A szigetelés, az I, az pont ugyanez, hogy meddig a hőátadást mennyi gátolja addig, hogy az másik oldalon se égjen el semmi. A W az ugyanez, a hősugárzást gátolja. A mechanikai hatás, az M pedig azt jelöli, hogyha ő a szerkezeti stabilitásán kívül még egyéb rároskad egy tető, vagy akármi ilyen másik szerkezet, ő azt is fönn tudja tartani. Ez tényleg csak ilyen ízelítőként írtam ide, ennél sokkal bonyolultabb a helyzet, amit a tűzvédelmi tervezők kiírnak, hogy körülbelül egy kis rálátásunk legyen, hogyha például tűzszakaszhatárokon, menekülési útvonalak mentén, teherhordó szerkezetekre milyen előírások vannak. Ha megkapjuk az előírást, vagy kinézzük a tűzvédelmi törvényből, akkor láthatjuk, hogy a pirosat valahogy falhoz kell rendelnünk. Nézzük is meg, hogyan. Itt megnyitjuk a falat, és egy olyan tulajdonságot keresünk itt az osztályzási tulajdonságok között, amire ezt tudjuk értelmezni. Itt a tűzállóságnál, az általános osztályozásnál őt fogjuk alkalmazni, be is állítjuk a tulajdonságkezelőbe, hogy nekünk ez jól mutasson. Rámegyünk a tulajdonságkezelőbe is. Beállítjuk a tulajdonságkezelőbe. Rámegyünk. És itt az általános osztályozás alatt a tűzállóságot megtaláljuk. Őt átnevezzük, mert nekünk ez tűzvédelmi követelmény lesz. Adattípus a beállításkészlet. Ez azt jelenti, hogy különböző elemek közül előre meghatározott elemek közül választhatjuk ki kívánt értéket. Itt a legfelső, ha rámegyünk a beállításokra, itt tudjuk az értékeket beállítani. Az elsőnek mindig a nincs megadvát hagyjuk, és utána írjuk be a kívánt többi értéket. Itt az A1 rei 120 lesz,
Érdemes, amikor megkapjátok a tűzvédelmi leírást, ott egy táblázatban általában az összes szervezet fel van sorolva, és amit értékeket láttok, azt ide beírni egyszer, és akkor csak automatán ki kell őket választani. Később, amikor állítjátok be a különböző szerkezeteket. Jó. Tehát az első értéke nincs megadva. Ez a többi falnál érdekes, ahol ezt a tulajdonságot nem használjuk, ahol nincs követelmény, mert akkor ott nem lesz megadva. A többi viszont beállítjuk majd. Jó, rányomunk, hogy oké. És akkor nézzük is meg a falat. Nyomunk egy Ctrl-T-t, és a tűzvédelmi követelmény jelent már meg, és ha nincs megadvát, átállítjuk az A1-re 120-ra. A másik falunkat átállítjuk a kívánt követelményre is. Jó. Most már az eleményt tartalmazza, most már csak ki kell írnunk valahogy az alaprajzunkra, metszetekre. Itt egyszerűen címkét fogunk használni. Egy normál címkére, meg is mutatom, egy automatikus szövegre rámegyünk. Itt ezt az automatikus szövegre, tulajdonságoknál általános osztályozás, tűzvédelmi követelményt hozzáadjuk, és már is látjuk. Itt akár a nyilat is kikapcsolhatjuk, csak ide mellé rakjuk a feliratot. A lényeg, hogy valahogy jelöljük, ez a fal ezt a követelményt tartalmazza. És hogyha ezt a címkét felvettázzuk Alt-tal, és a másikra ráírjuk, akkor már automatikusan ki fogja nekünk írni. Nem kell egyesével beírni, csak érdemes azonos követelményű falakat egyszerre kijelölni, egyszer az összesre beállítani, és utána automatikus címkét rádobni, és kiírja automatán. És ha át akarjuk állítani, vagy már megváltozik véletlenül a követelmény, akkor könnyű frissíteni őket. remélem hasznosnak találtátok a videót. Iratkozzatok fel a csatornára, ha még több ilyen videót szeretnétek látni. Sziasztok!